Az élőlények genetikai módosításának lehetősége az univerzális örökítőanyag, tehát a DNS felfedezése óta komoly etikai kérdéseket vet fel az orvostudomány és a biológia berkeiben. Szerbia az egyetlen ország Európában, amely elegendő szóját termel, tehát önállóan kielégítheti a hazai takarmánygyártók fehérje igényét. Természetesen nem génmódosított szójáról beszélünk. Emellett elegendő feldolgozó kapacitása is van az országnak. Ez egyedülálló Európában. Csak Szerbia mondhatja el magáról, hogy a teljes mezőgazdasági termelési láncolata GMO-mentes. Az ellenzők kifogásolják, hogy a génmódosított táplálék hosszú távú emberi fogyasztásának következményeiről kevesebb tud a tudomány. Egyesek szerint Szerbiát meg kell tartani GMO-mentes övezetként a lakosság egészsége érdekében, akkor is, ha a hazai termelők így kevesebb pénzt keresnek, mint a külföldi konkurenciájuk. Tekintettel arra, hogy az idén rekordmennyiségű 200 ezer hektár földterületen ültettek szóját, elmondhatjuk, hogy ma Szerbia Európa legnagyobb nem génmódosított szója exportőre. Emellett Szerbia az egyedüli ország, amely önfenntartó a szója termelés szempontjából. Szerbiában tilos a GMO kivitele és behozatala, termesztése és feldolgozása. Sajnos a jelenlegi tilalom ellenére a szerbiai vásárlók nem lehetnek biztosak abban, hogy nem genetikailag módosított táplálékot vásárolnak, mert a kereskedőket nem kötelezi a törvény a GMO jelzés feltüntetésére. Előfordul az is, hogy a termelők becsempészik a GMO magokat, mert a termesztésük olcsóbb, mint a hagyományos kultúráké.